melyik a tűrésze? Ez a tűrésze. Az a tűrésze, így van. Azt levetted. Igen, de közben ehhez nem így csinálsz, mert akkor már ráviszed a kórokozóval az újat donátot, hanem csak úgy fogod meg. Így tanulták meg és gyakorolták a fiatalok az infúzió szakszerű bekötését a szakmai nap egyik állomásán, a Nyíregyházi Bem József általános iskolában. Ezen kívül még 5 izgalmas programon vehettek részt a diákok, amelyek bepillantást engedtek nekik az egészségügyi szakmába. Számunkra nagyon fontos az, hogy egymás embertársainkon hogyan tudunk segíteni, hiszen a Magyar Ifjúsági Vöröskereszt bázisiskolája is vagyunk. Tehát mi mindig fontosnak tartottuk azt, hogy a gyerekeinket megismertessük azokkal a lehetőségekkel, módokkal, hogyha bajba kerül valaki, akkor segítenünk kell. A szakképzés az egészségügy szolgálatában, ez volt a mottója a keddi napnak, amely a felső tagozatos pályaválasztás előtt álló diákoknak is segíthetett. A kórháznak célja ezzel az is, hogy kinyissa az intézmény kapuit és vonzóvá tegye az egészségügyi hivatást a fiatalok számára. Tudjuk nagyon jól, hogy az egészségügy humán erő problémákkal küzd. Itt mi Nyíregyházán még elmondhatom egy ilyen 6-7%-os fluktuáció, ápolói fluktuáción, ami még kezelhető, de a előre elkészítettünk 5 évvel ezelőtt, indítottunk egy úgynevezett humán erőfejlesztési stratégiát, ahol különböző méréseket végzünk évenként, tehát megnézzük azt, hogy egy-egy korfa hogyan alakul a nővérek, orvosok, háttérszolgáltatásokban, fluktuáció egyéb kapcsán, és hát az látható, hogy egy olyan 8 év múlva, 8-9 év múlva ápolói hiánnyal fogunk küzdeni mi is. A rendezvényen részt vett diákok közül sokan érdeklődtek a különböző szakágak iránt. Volt, aki a csecsemő gondozást bemutató standnál töltött hosszabb időt, még más a hétköznapok során is hasznosítható újraélesztést gyakorolta. Gurbánné Pap Mária szerint fontos, hogy minél több diák a szeptemberben teljesen megújuló szakképzési rendszerben tanuljon középiskolai évei alatt. Közel 20 ágazatban, közel 60 szakképesítés közül választhatnak. Nagyon fontos területnek tartjuk az egészségügyi szakképzést. A Nyíregyházi ZAI-ban tanulhatnak azok, akik az egészségügyi ágazatot választják. Mi eddig is nagyon szoros kapcsolatot tartottunk a József András Oktatókórházzal, az elkövetkezendő időben pedig szeretnénk ezt még szorosabbá tenni. A diákoknak február 19-éig kell beadni a középiskolai jelentkezési lapot, és a tapasztalatok azt mutatják, az ehhez hasonló, utolsó pillanatokban szervezett nagy rendezvények sokat segítenek nekik a pályaválasztásban.